Jaj, imádom ezeket a lusta szombatokat. Szerda van, Homér. Nem szívesen látnám az öreg Burnsi képét, ha rájönne, hogy most estem be. Ebéd után visszaadhatom. No, ez nem igazság. Kíváncsi vagyok, ki forgatja? Kit érdekel? Ó, és terintézte! Ne félj, a biztonsági üveg megvéd minket. Futás! Ez a vízkijárat csak ide van festve! Be vagyunk zárva, nincs menekvés, végünk van, végünk van! Nagyszerű, most apa halt meg! Ja. Rémesen nézel ki. Kit érdekel? Marge, itt látható a radioaktív festék, amit befecskendeztünk a férje vérkeringésébe. Doktor úr, még nem adtam be az injekciót. Úristen! Milliókra perelhetnek. Az anyja szemét! A felesége is úgy gondolja, hogy mondjuk el. Ugyan hagyja, csak Marge nyitott könyv előttem, uram. Magának. 24 órája van hátra. 24 órán van? Jaj, Marge, meg fog halni, Marge! Mr. Burns, mivel az emberi életet tökéletesen semmibe vette, $3 millió pénzbüntetést szabok ki. Ja, és elvinném azt a csinos szobrot is a balján. Rendben. Burns 3 milliót fizetett a városnak. Srácok, kimennétek egy percre? Burns nyasi! Uram, atyám, nem hallottam még ilyen hangos istenkáromlást? Magának. 24 órája van hátra. Burns 3 milliót fizetett a városnak. Kérem a maximat. A tökéletes büntény. Hello, Ripacsriket hallják. Kezdetben teremti Isten az eget és a földet. Ez a nyár, itt még meleg. Hisz akkor él, Homér, ébredj, életben vagy. Homér, hagyjátok engem. Ébren vagy, nem haltál meg, ész, nem hallod. Beszélsz? Életben vagy! Életben vagyok! Életben vagyok! Jaj, nem is lehetnék ennél boldogabb! Mától kezdve nagy kanállal zabálom az életet! Homér, ez a rengeteg zsíros, agyon pirított álkaja nem tesz jót a szívednek. Az én szívemnek kutya baja. Egy kortsörtől új lendületet kap.